van, de letagad a lány. Ribanc tetoválás van a derekán. Hiába mondja, hogy ő nem az a type. Most mi? Egész éjjel neki szól a szerenád. Búzsi, vérű kis cica. Bár én már nem akarom hallani, hogy megint mi kell neki. Hoppá, nem nagy misztika. Moschino, Gabbana meg Louis V. Hey bro, tudja a számot.